TNT lóverseny. Delmar, meleg van, verseny előtt izzadnak az emberek. A lovak még jobban élnek. Jól fésültek a sötét sörények, kényeztetve voltak a derbi előtt. Fogadások, izgalom, remények, asszonyok futnak, hogy rátegyenek, vidám kacagás és zene egyvelek harsogja túl a lózihálást, paták dobolnak a földön, visszafogva, egy, csak egy a várományos, győztes, szélső jobb oldali csődőr, indulnak, a zsoké tartja a lóhőköl, majd szágult, vágtázik, mind elhagyva, nyakán az erek megfeszülnek, patkója szinte nem éri a földet, büszke lópofája vigyorog és habzik, mindenkit félrelök, minden gátat ugrik. Már ott a cél. Egy utolsó erővel fellendül az égnek, felszáll a gőggel, megbotlik, meginog, nincs tartása. Az árokba repül és elhagyja a társa, akit könyörtelenül lenyomott az útról, kit lenézett, nyerítésre sem méltatott. Most tanulhatunk, bukhatunk nagyot, aki túl magasra jutni, lezuhan. A jegyeket mérgesen elhajítják.